Take your Bibles, please, and turn to Jonah 1. Jó van, akkor legyetek szívesek, kapjátok elő a Bibliátokat, és akkor Jónás első fejezeténél nyissátok If is you ki. weren't planning on it, seriously, you should plan on coming to one of the choir concerts. It's going to be the last one for a while. Még hogyha nem is terveztétek korábban, hogy eljönnétek a kórus koncertre, én melegen ajánlom nektek, hogy gyertek el, mert egy jó darabig nem lesz utána következő. All right, we are in Jonah chapter 1. Tehát akkor Jónás első fejezeténél vagyunk. And let me try to kind of bring us up to speed on what's happening here. Jó, tehát akkor egy picit most megpróbálok, tehát így megpróbálom feleleveníteni, ugye, hogy mi is történt God mindezt. said to Jonah, go to Nineveh. Ugye Isten azt mondja Jónásnak, hogy menj Ninivébe. And Jonah ran towards Tarshish, És akkor Jónás meg elfutott Tarzis the irányába. exact opposite direction. Az pont az ellenkező irányban van. And he got into a ship and he went down into the ship, we're told. Tehát felszállt egy hajóra, majd azt olvassuk róla, ugye, hogy lement a hajó aljába, And he fell asleep. és ott elaludt. And in the midst of a huge storm, Jonah's asleep. És ott vagyunk, vagy ott vannak ők ugye egy vihar közepén, ő meg alszik. While this tremendous storm is going on, the sailors are convinced that they're all going to die. És miközben tényleg tombol körülöttük ez az óriási nagy vihar, a matrózok meg vannak győződve arról, hogy mindannyian oda They vesznek start majd. crying out to their gods, Úgyhogy hát kiáltanak az ő isteneikhez, throwing things overboard. és aztán ugye próbálnak kidobálni dolgokat a hajóról. And in the process, I don't know how it happened. I imagine one of them said, "Where's that prophet dude?" És valahogy ugye az egésznek a közepén valahogy úgy képzelem, hogy akkor így egyszer csak valamelyikükben felmerül, hogy te az a proféta, srác, az így hol van? I don't know. I haven't seen him. Have you seen him? No. Hát nem tudom, én nem láttam, mert miért te láttad őt, nem? No. Maybe he's dead down below. Somebody go look. De lehet, hogy bár meghalt, és valahol lent van, úgyhogy valaki So they go megmegy. down, Úgyhogy lemennek érte, and he's asleep. és ott alszik, Hey, what are you doing, sleeper? Wake up. és ugye azt mondják nekik, hogy mit csinálsz itt, te nagy alvó, kelj fel. And so that brings us up to where we're at in our text. Jó, és akkor most utolértük magunkat a szövegünkben. Well, a little bit. Jonah, they said, hey, who are you? Where are you from? What's happening? Tehát ugye Tell us. elkezdenek neki mindenféle kérdéseket feltenni, hogy ki vagy te, és hova valósi vagy, és egyáltalán mi folyik itt körülötted, mondd el nekünk. And I want to remind you of some of the lessons we've been talking about here on Wednesday nights. És szeretnélek benneteket emlékeztetni mindazokra a tanulságokra, amelyeket itt az elmúlt pár szerdán már levontunk. Especially in the context of this situation of the sailors and Jonah. És különösen is így ugye a szövegkörnyezetünkre, ugye a matrózok kapcsán, meg Jónás kapcsán, mire Because jutottunk. I think if both groups were here tonight, Mert hogy azt gondolom, hogy a mindkét csoport itt lenne ma este. if the sailors were here, the pagan sailors, Tehát, hogyha itt lennének ezek a pogány tengerészek, you would know they smell like fish, you know. tehát észrevennétek, hogy haltól bűzlenének, They pray to other gods. és más istenekhez imádkoznának. They don't really have any like moral standard. They just, whatever works, works. Tehát valószínűleg nagy erkölcsi mércéket nem állítanának maguknak, ugye ami működik az életükben, az működik. We would look at those people and just say, yeah, those are people who don't know God. És akkor ránéznénk ezekre az emberekre, és azt mondanánk, hát igen, ilyenek azok az emberek, akik nem ismerik Istent. They live for whatever they want to. És hát élik úgy az életüket, csak úgy élnek bele a And nagyvilágba. that's a very obvious way in which many people are getting away from God. És ugye ez valahogy egy nagyon nyilvánvaló módja annak, hogy emberek hogyan élnek úgy Istentől I'll do függetlenül. whatever I want. Ugye azt teszek, amit akarok. I don't owe God anything. Én nem tartozom I Istennek don't even semmivel believe in a sem. God. Who cares? It doesn't matter to me. Sőt, nem is hiszek Istenben, tehát egyáltalán nem számít ez nekem. I believe in whatever is best for me. Én abban hiszek, ami a legjobb nekem. So if crying out to this God works one time, great. If another God another time, mindegy. Tehát, hogyha most működik az, hogy ez az Istenhez kiáltottam éppen, akkor tök jó, és hogyha majd egy másik alkalom, egy másik Istenhez kiáltok, és az működik, akkor meg az a jó. And it's morally relativistic. Tehát ők ugye erkölcsi szempontból hát viszonylagosan élik az életüket. Whatever works. Hát, ami működik. And that's a very obvious way in which many people are running from God today. És ez nagyon nyilvánvaló módja annak, ahogyan Isten elől menekülnek az emberek manapság. And I think it's very understandable. És azt gondolom, hogy ez érthető is. I don't nagyon. mean understandable like we can understand why they would do that, but it's obvious. It's very obvious to us. Amikor azt mondom, hogy érthető, akkor nem arra gondolok, No. hogy értem, hogy miért tesznek ők ilyet, hanem ez egy nagyon nyilvánvaló vagy kézenfekvő módja ennek. Now let's talk inkább. about Jonah for a second. Viszont most akkor beszéljünk egy pillanatra Because I think if Jónásról. Jonah were here tonight, Tehát, hogyha most
azt gondolom, hogy ha Jónás itt lenne ma And he was este, telling, he's talking to you, during the greeting each other, he's telling you hi, I'm Jonah. és akkor így mondjuk itt, amikor így üdvözlitek egymást, akkor így oda köszönne Jónás nektek, hogy szia, én Jónás vagyok. Yeah, what do you do for a living? I'm a prophet. És akkor te egyébként úgy miből élsz? Hát én proféta Pretty vagyok. well known in Israel. Hát én elég jól ismert vagyok így Izraelben. Oh, really? So you believe in God then? Hát akkor hiszel Istenbe, of course ugye? I believe in Hát God. persze, hogy hiszek benne. I've served him my whole life. Hát egész életemben őt I szolgáltam. love God. Szeretem I Isten, love his law. és szeretem a I törvényét. love his word. Szeretem az igéjét. My life is his. Az életem az övé. I guarantee you that you and I would connect or like Jonah a lot more than the pagan sailors. Én ezt úgy merem nektek úgy garantálni, hogy mi sokkal jobban szeretnénk, vagy bírnánk Jónást, mint ezeket a pogány tengerészeket. Because the sailors are so obviously distant from God. Mert ezek a matrózok, ezek annyira nyilvánvalóan távol vannak Istentől. But the story of Jonah is this. Jonah is just as distant as the sailors were. Viszont Jónás története pont arról szól, hogy ő ugyanolyan távol volt Istentől, mint ezek a tengerészek. Jonah had run from God in a different way, albeit still running from God. Tehát Jónás másféleképpen, más módon futott el, vagy menekült Istentől, de attól még ugyanúgy Isten elől menekült. But he looks so good. De He's a good person. valahogy ő úgy jól fest, meg olyan jó embernek néz ki. And the story of Jonah is that sinner and self-righteous alike need God. Viszont Jónás története pontosan arról szól, hogy a bűnösöknek és az önigazultaknak ugyanúgy szükségük van Istenre. Jonah is still running from God. Tehát Jónás még mindig fut, menekül Isten elől, His morality hasn't brought him any closer. és az ő erkölcsössége az semmivel sem vitte őt közelebb. So we can look at the immoral and say, well, they're far from God. Tehát ránézhetünk az erkölcstelen emberekre, és akkor megállapíthatjuk, hát ők igazán messze vannak And this Istentől. person, they seem so close to God. Viszont ez az ember meg valahogy olyan nagyon közelének tűnik hozzá. But morality saves no one. Viszont az erkölcsösség az senkit nem ment meg. It's a really depressing message if you've been trying to save yourself. Hát ez egy nagyon lehangoló üzenet számodra, hogyha te próbáltad magadat megmenteni. Do all the good deeds that you can. It's never enough. Tehát tegyél amennyi jó cselekedetet csak tudsz, de az soha nem lesz elég. Some people are trying to save themselves by getting away from God. Vannak, akik úgy próbálják ugye megmenteni magukat, hogy próbálnak eltávolodni, elmenekülni Isten elől, Other people are trying to save themselves by keeping all of God's laws. és mások pedig úgy próbálják megmenteni magukat, hogy betartják Isten összes törvényét. Both ways are self-salvation projects. Viszont mind a két út az tulajdonképpen egy ilyen önmegváltó projekt. And neither immorality nor morality is enough to save us. És sem az erkölcstelenség, sem az erkölcsösség nem elégséges ahhoz, hogy megmentsen vagy megváltson minket. And so we look at the sailors and we say, well, they're sinful. Ha ránézünk ezekre a tengerészekre, és azt mondjuk, hát ezek bűnösök, But the more we're seeing Jonah, we realize, wow, what looks good on the outside isn't the whole story. viszont minél jobban vizsgáljuk Jónás, azt látjuk, hogy hát ami úgy jól fest kívülről, az azért úgy nem a teljes képet mutatja. And there has always been a huge gap between religion and the gospel. És mindig is volt egy hatalmas nagy ilyen tátongó szakadék az evangélium és a vallás között. Religion says, I obey God and therefore I am accepted. Ugye a vallás az azt mondja, hogy engedelmeskedek Istennek, és ezért ő elfogad engem. The gospel says, I am accepted before God, therefore I obey. Az evangélium viszont azt mondja, hogy engem Isten elfogad, és ezért engedelmeskedem neki. Do you remember the story of the prodigal son? We call it the prodigal son. Emlékeztek bizonyára a tékozló fiú történetére, amit így hívjunk, hogy a tékozló You fiú remember his története. story? Ugye emlékeztek Now, a so there's the történetre? prodigal son, right? And there's the dad. Tehát ugye van a tékozló fiú, van az édesapa. Let me ask you a question and you have to answer it, okay? Ugye, most felteszek egy kérdést, és létszi válaszoljatok rá. Who is Jesus telling the story to? Kinek meséli Jézus azt a történetet? Bam. Piros pont. Ott van a jó válasz, ugye a farizeusoknak, to the He's Pharisees. speaking to the, jól mondtad, yeah. Magyarul mondta. Who is the story about? És kiről szól a Now, I don't mean történet? God. I know it's about God. Jó, tudom, hogy Istenről, tehát nem But erre who's the gondoltam. real main character? De ki ugye az igazi főszereplő ott? Attila? Yes, he's one of the main characters.
Oké, igen, tehát ő az egyik It's true. főszereplő, He's igaz? the most important character. Sőt, ő a legfontosabb szereplő But egyébként why az is egésznek. Jesus telling this story to the Pharisees? It's because the older brother is the most significant character. De miért is van az, hogy ugye a farizeusoknak meséli Jézus ezt a történetet? Magyarázom, Azért, mert jó? a tékozló fiúnak az idősebb testvér, illetve a bátya az, aki az igazán legfontosabb szereplő. Remember the story. Jó, ugye, tudjátok, ismeritek a sztorit. Young man comes to dad. Jó, ugye ez a fiatalember oda megy az Hey, édesapjához, give me my money, old man. és akkor azt mondja, hogy na, fater, add ide a pénzemet, I'm out of here. mert So elhúzok he goes innen. off and he blows all the money. És akkor elmegy, és eltékozolja az összes And pénzét, he's feeding pigs. és egyébként disznókat etet. And it's like a light comes on. He says, I could do this at my dad's house and get better pay. Aztán egyszer csak úgy megvilágosod, és akkor azt gondolja magában, hát ezt éppenséggel az apám házánál is csinálhatnám, és mondjuk így sokkal So I'm going jobban home. fizetnének meg engem, úgyhogy akkor hazamegyek, So he goes home. úgyhogy hazamegy. His dad comes running to him. És akkor az édesapja futva megy elé, So excited. annyira izgatott, Father, I've sinned against you, but please welcome me back. You're my son. I'm so glad you're home. és akkor azt mondja, atyám, vétkeztem eled, hogy légy szíves, fogadj engem vissza, és ó, fiam, annyira örülök, hogy itthon vagy. Put the robe on him. És akkor azt mondja, hogy adjátok rá a Here's köntöst, my ring. Wear it. és neked adom a gyűrűmet, itt van, viseld, Start the party. és akkor csapjunk egy My bulit, son who was lost has been found. mert az én fiam, aki elveszett, az It is a megtaláltatott. beautiful picture of God's love for us. És valóban ez Isten szeretetének egy gyönyörű képe, irántunk But that's való not the end of the szeretetének. story. De nem ez a történetnek a The vége, older brother is angry. hanem az, hogy a bátyja feldühödik, I've never left you, és azt Dad. mondja, hogy hát apa, én soha nem hagytalak el I téged, stayed with you. én mindig itt voltam melletted, I deserve this. és én érdemelném ezt meg, I've been good. mert én jó voltam. And the father had to rebuke the son, the older son. És akkor az apának meg kellett fednie ezt az Can't you idősebb fiát, rejoice with me? és akkor azt mondja, hogy te nem tudsz örülni velem, My son is back. hiszen itt van az én fiam, aki visszatért. But you see, that's such a picture of religion or morality. Ez egy nagyon jó kép arról, hogy milyen is a vallásosság, vagy az erkölcsösség. It can never really see mercy Az, hogy valahogy úgy soha nem tudja meglátni az irgalmat. because it believes that it can earn mercy. Azért, mert azt gondolja, hogy ki tudja érdemelni az irgalmat. And it's not been only my experience, but it's a fact És ez nem csak az én tapasztalatom, Following. mert ez tulajdonképpen egy tény, amit most mondani fogok, that it is harder for the good to receive God than the not so good. hogy az úgynevezett jó embereknek nehezebb Istent befogadniuk, mint a nem annyira jóknak. You remember when the Pharisees brought that woman caught in adultery to Jesus? Emlékeztek arra, amikor a farizeusok oda vonszolják, vagy hurcolják azt az asszonyt, akit házasságtörésen kaptak And Jézushoz, she warmly received Jesus. és ő annyira, tehát ilyen készséggel, vagy megszíve befogadja Jézust. But the men that brought her before him didn't see themselves as guilty at all. Viszont azok a férfiak, akik oda hurcolták őt Jézus elé, ők egyáltalán nem látták magukat bűnösnek. Jonah thought I'm God's prophet. De Jónás azt gondolta magáról, hát én Isten profétája vagyok, Jonah, you're lying to yourself right now. és akkor hát Jónás, te igazából most így hazudsz magadnak. It's easy to look at the sailors and say, oh man, they're just a bunch of pagans. Hát, hogy könnyen ránézhetünk ezekre a tengerészekre, és mondhatjuk azt, no, hát ezek csak így pogányok. But what's more pagan than the person who knows God but rejects him? De mi pogányabb What's more annál, pagan than that? mint hogyha valaki így ismeri Istent, és mégis elutasítja őt. Ez aztán So ez a pogányság. Jonah is woken up and now they're questioning him, Tehát Jónást felébresztik, és aztán elkezdik őt faggatni, finding out who he is. és próbálják rájönni, hogy ki ő. Verse 11. Nézzük akkor a 11-es verset. Then they said to him, what shall we do that the sea may be calm for us? For the sea was growing more tempestuous. Utána azt kérdezték tőle, hogy mit cselekedjünk veled, hogy lecsöndesedjék körülöttünk a tenger, mert a tenger háborgása egyre növekedett. He said to them, pick me up and throw me into the sea, and the sea will become calm for you, for I know that this great tempest is because of me.
Ő pedig azt mondta nekik, fogjatok meg és vessetek a tengerbe, akkor lecsöndesedik a tenger körülöttetek, mert tudom, hogy miattam tört rátok ez a nagy vihar. Nevertheless, the men rowed hard to return to land, but they could not, for the sea continued to grow more tempestuous against them. És erőlködtek azok az emberek, hogy visszavezzenek a szárazföldre, de nem tudtak, mert a tenger háborgása egyre növekedett körülöttük. Therefore they cried out to the Lord and said, we pray, O Lord, please do not let us perish for this man's life. Do not charge us with innocent blood, for you, O Lord, have done as it pleased you. Ezért így kiáltottak az Úrhoz. Ó, Uram, kérünk, ne vesszünk el ennek az embernek a lelke miatt, és ne hárincs ránk ártatlan vért, mert te, Uram, úgy cselekszel, ahogy akarsz. So they picked up Jonah, threw him into the sea, and the sea ceased from its raging. Azzal fogták Jónást, bedobták a tengerbe, és megszűnt a tenger háborgása. Then the men feared the Lord exceedingly and offered a sacrifice to the Lord and took vows. Azok az emberek pedig nagy félelemmel félték az Urat, áldozatot mutattak be az Úrnak, és fogadalmakat I want you to tettek. see two things in our text today. Hát szeretném, hogyha a szövegünkben ma két dologra I figyelnétek want you to föl. see, first of all, the differing reaction to the storm from the sailors and from Jonah. Szeretném, hogyha látnátok, hogy mennyire más a reakciója erre az egész viharra a tengerészeknek, illetve Jónásnak. And then second, I want you to just see the results of the storm itself. És másodszorban pedig szeretném, hogyha látnánk a viharnak a következményét, vagy az eredményét. Back in verse 4 of Jonah 1, Ha visszatérünk ide a Jónás 1:4-be, we're told that the sailors were terrified and they cried out to their gods. ugye azt mondja itt nekünk az ige, hogy félelem fogta el a tengerészeket, és elkezdtek kiáltozni az isteneikhez. When that didn't work, they started throwing cargo overboard. És amikor ez nem működött, akkor elkezdték a rakomány egy részét kidobálni. Listen, they're doing what any one of us would do. You do whatever you have to stay alive. Tehát gyakorlatilag azt tették, amit bármelyikünk tenne, hiszen az ember ilyenkor minden tőle telhetőt megtesz azért, hogy túléljen. They didn't need cargo, they needed to live. Hiszen a rakományra nem volt szükségük, arra viszont igen, hogy életben maradjanak. They did everything they could to save themselves. That's very natural. Tehát ez egy nagyon természetes reakció, hogy mindent megtettek annak érdekében, ugye, hogy megmentsék magukat. Then they talked to Jonah. Aztán utána beszélnek Jónással. And he makes it clear that the reason this is happening is because he's a prophet. És utána elég egyértelművé teszi számukra, hogy ez az egész azért történik, mert ő egy próféta. Now verse 10 then says that they were exceedingly afraid. És utána a 10. vers is azt mondja, hogy ekkor nagy félelem fogta el az embereket. For the first time they realized there's nothing they can do to save themselves. Hiszen most először ismerik föl azt, hogy tulajdonképpen semmit nem tehetnek annak érdekében, hogy megmentsék magukat. They are literally in the hands of what appears to be a very angry God. Hiszen szó szerint egy számukra rendkívül dühösnek tűnő Istenek a kezében vannak. By the way, isn't that a big contrast between the sailors and Jonah? És úgy egyéb iránt ez nem egy hatalmas különbség a tengerészek és Jónás között. The sailors were afraid of God Ugye a tengerészek ők féltek because Istentől, they did not know him. mert nem ismerték őt. Jonah was afraid of God because he knew him. A Jónás meg azért félt Istentől, mert ismerte őt. Jonah ran not because Jonah didn't want God's plan to succeed. Tehát ugye Jónás nem akarta, hogy Isten terve az így érvényre jusson. I don't want God to forgive Ninevites. Ninevites are horrible people. Tehát ő úgy volt vele, hogy ezek a nénivei emberek, ezek egyébként szörnyű emberek, és én nem akarom, hogy Isten megbocsásson So nekik. I'm going to do what I've got to do to get away. Tehát, hogy én akkor megteszem azt, amit tehetek annak érdekében, hogy The whole távol reason tartsam magam. the sailors are afraid of God is because they have a distorted view of him from Jonah. Viszont az oka annak, hogy miért is féltek ennyire a tengerészek Istentől, az az volt, hogy Jónás miatt egy nagyon torz képük lett Istenről. So what does Jonah tell them to do? Tehát Jónás mit mond nekik, hogy mit tegyenek? Throw me overboard Azt mondja, ugye, hogy dobjatok a tengerbe, and your problems will go away. és akkor elmúlnak a problémáitok. I've read this 1,000 times. Én már ezt Maybe more. ezerszer olvastam, de lehet, hogy még többször is. And I think 1,000 times I've always thought of Jonah as kind of a hero right here. És egyébként is szerintem 1000 alkalommal valahogy úgy gondoltam itt Jónásra, hogy kicsit olyan hős ő itt igazából. Like, okay, Jonah was being really dumb, but now he's finally doing the right thing. Mert úgy voltam vele, hogy Jónás eddig elég ostoba volt, de most már végre azt teszi, amit tennie Guys, kell. throw me into the water, you És know? azt mondja, hát fiúk, dobjatok engem And a everything will vízbe. be better. És aztán minden jobbra fordul. And you know, the minute that as I was preparing for this, I started thinking, wait a minute. The fact that I am seeing Jonah as the hero, something's wrong. Tehát, és akkor I'm valahogy, misunderstanding something. amikor itt készültem erre, akkor hirtelen, hogy gondoltam magam, hogy na, várj egy pillanatot, most az, hogy én itt Jónást egy hősnek látom, ezzel valami nem stimmel. I've told you this 1,000 times. We're never the hero in the story. Nem vagyunk hős. Yeah, what was the beginning of the sentence? Vagy ezerszer mondtam ezt. Ja. I've told you this 1,000 times. Jó, tehát azt már mondtam ezerszer nektek.
We're never the hero in the Hogy story. mi soha nem mi vagyunk a hősök a történetben. So wait, if Jonah is all of a sudden the hero, wait, something's wrong. Úgyhogy most, amikor így az volt bennem, hogy hirtelen itt Jónásból hőst csináltam, akkor valami ezzel nem stimmel. Don't think of, the music, the heroic music comes on and Jonah says, throw me into the water. Tehát most így ne gondoljatok arra, hogy egy nagy heroikus zeneszám jön a filmben, és akkor Jónás kiejti a száján ezeket a szavakat, hogy dobjatok a vízbe, és én feladom az életemet, értetek? That's not what's happening at all. Hát egyáltalán nem erről Now van szó, what's nem ez happening történt. is that Jonah is playing the little martyr game. Hát itt arról szól itt ez a rész, hogy igazából itt most eljátsza a mártírt, Jónás. God is so angry, just throw me over. Tehát az mondja, Isten annyira dühös, úgyhogy dobjatok ki engem. Just throw me to the sharks and whatever else is in there. Csak dobjatok a cápák közé, vagy amik itt úszkálnak. Jonah is misrepresenting God. Tehát Jónás itt rosszul képviseli Istent. Where does the Bible tell us that God told Jonah, get in the water? Tehát hol mondja azt nekünk a Biblia, hogy Isten azt mondta volna a Jónásnak, hogy na akkor ugorj a vízbe, And this is the only way to save yourself. mert ez az egyetlen mondja annak, hogy megmentsétek magatokat. Ha. Where, yeah, that's your fault. That's not in the Bible. Ez nincs benne a Bibliában. It's this very subtle way of distorting who God really is. Hanem ez igazából egy nagyon burkolt módon úgy eltorzítja azt, hogy milyen is Isten And valójában. Jonah did not come up with this idea on his own. Listen, the devil's been using this since day one in the garden. És nem Jónás fejéből pattant ki egyébként így ez az ötlet, mert az ördög használta ezt a dolgot már az első naptól fogva világteremtésekor ott az édenkertben. When the serpent said to Eve, hath the Lord really said? Did God really say? Tehát amikor ugye a kígyó azt mondta Évának, tényleg ezt mondta az Isten? I don't know, I'm just asking the question. Hát nem tudom, én csak kérdezem. It's this passive aggression, right? Tehát ez egy ilyen kis passzív Just agresszió. throw me into the water. Hát csak dobjatok a vízbe. Then all your problems will go away. És minden problémátoknak vége. And God will just deal with me. És akkor Istennek akkor csak nem kell foglalkoznia. It's extremely dramatic. Ez valahogy nagyon drámai. And thanks to Jonah, the sailors have an absolutely false idea of God. És Jónásnak köszönhetően a tengerészeknek most már egy rendkívül torz képük van Istenről. That's what the storm is producing for them. Tehát ez az, amit tulajdonképpen úgy elért hatásként a vihar bennük. Man, this guy's God is a really angry God. Te figyelj már, ennek a fickónak az Istene, az egy nagyon dühös Isten. And the only way to appease him is by throwing this guy overboard. És az egyetlen módja annak, hogy kiengeszteljük őt, az az, hogyha ezt most itt bedobjuk a vízbe. Now, maybe you're thinking, well, what should he have said then? És akkor lehet, hogy most azt gondoljátok magatokban, miért most akkor mit kellett volna mondjon? Hey, listen, there's a lot of options. Hát azért van egy pár alternatíva. But the Bible is clear that we are to bear the fruit of repentance. Viszont a Biblia nagyon tisztán elmondja nekünk azt, ugye, hogy a megtérés gyümölcseit kell And teremnünk. if Jonah were really going to be the hero here, És hogyha itt Jónás igazán hőssé akart volna válni, then he would have said something like this. akkor valami hasonlót mondott Hey volna. guys, Fiúk, I haven't told you the whole story. hát én nem mondtam el nektek ugye az egész történetet. So let me tell it to you quickly before we all die. Úgyhogy mielőtt még meghalunk, gyorsan This befejezném is a the short történetet. version, okay? És ez most itt a dióhéjban való God verzió, is really good. hogy Isten igazán jó, He is so gracious. és annyira He is kegyelmes, so merciful. és annyira irgalmas, And I hate it. hogy ezt utálom. God wants me to go to the Ninevites so that he could forgive them. Mert Isten azt akarja, hogy menjek el a niniveiekhez azért, hogy ő megbocsáthasson nekik. And I said no. Én meg azt mondtam, hogy nem. That's why I'm in this ship right now. Úgyhogy ezért vagyok ezen a I'm hajón most running from éppen. God. Én most menekülök Isten And I'm elől, wrong. és tévedtem, rosszul tettem God ezt, is good. mert Isten jó. Take me back to Joppa. Úgyhogy vigyetek vissza I Jáfóba, was wrong. mert tényleg rosszul tettem, And amit you tettem. men don't deserve this. És ti meg nem érdemlitek ezt meg. This is my fault. This is my disobedience. Ez az én hibám, ez az én engedetlenségem. Now some of you might be thinking, wait a minute, doesn't it say that they tried to row back to shore? És akkor lehet, hogy most azt gondoljátok, azért várj egy pillanatra, nem arról volt itt szó, hogy néhányan megpróbáltak visszaevezni a Yes, partra. they did. Igen, ezt In tették, their own strength. az saját erejükből. They were going to rescue Jonah
from his horrible God. Tehát igazából próbálták ők így megmenteni Jónást az ő szörnyű istenétől. Oh man, his God is so mean. Let's try harder, guys. Let's not throw him overboard. Tehát te ennek a fickónak az istene annyira gonosz, hogy próbáljuk meg még jobban, fiúk, és nehogy kidobjuk már őt a vízbe. One more chance, guys. Come on. Csak még egy utolsó esély. Harder, guys, harder. Gyerünk, evezzünk még keményebben. We have to save this prophet from his really angry God. De meg kell mentenünk ezt a profétát az ő dühös istenétől. That's why they never succeeded. És ezért soha nem voltak sikeresek. But if Jonah had been honest, well, gosh, we'll never know, will we? Viszont, hogyha meg Jónás őszinte lett volna, azt már soha nem fogjuk megtudni, hogy mi lett volna. And the rowing didn't work. Tehát ez az evezés ez nem jött be. So they do what Jonah tells them to do. Úgyhogy teszik azt, amit Jónás mond nekik, hogy mit tegyenek. Edkatuhatam, you know. Chuck him into the water. Jó, és akkor bevágták őt a vízbe. Have you thought about how serious it is to represent God? Gondolkoztatok-e már azon, hogy mennyire nagy súlya van annak, hogy mi Istent képviseljük? That people look at us to see what God is like? Hogy az emberek úgy néznek bennünket, hogy lássák azt, hogy milyen Isten. That scares me to death. Ez aztán tényleg így nagyon megijeszt engem. Some of us are saying, well, I didn't ask for that responsibility. És akkor valaki azt mondja, hogy hát én nem kértem ezt a felelősséget. But you do. You represent God. Hát de a tied, we represent God. mert te képviseled Istent, és én is őt képviselem, tehát mi mindannyian Istent képviseljük. Don't raise your hands, because we all would be raising our hands with this one. But haven't we all misrepresented God at times? Hát most felteszem ezt a kérdést, azt kérem, hogy ne jelentkezzetek, mert mindannyiunkkal ez megtörtént már, hogy nem volt olyan az életünkben, amikor így rosszul képviseltük Istent. Jonah reacts to the storm by portraying God as a vindictive deity. Jónás úgy reagál erre a viharra, hogy úgy mutatja be Istent, mint egy ilyen bosszú álló, bosszú Throw me Isten. overboard. Hogy jó, hát dobjatok be engem a tengerbe. I'd rather die than obey God. És akkor jól figyeljetek, gyakorlatilag azt mondja, hogy inkább meghalok, mint hogy engedelmeskedjek Istennek. In verse 1, he tried running. Tehát ugye az első versben ő a futással vagy a meneküléssel próbálkozott. Verse 12, death. 12. versben meg a halállal. Kill me. Azt mondja, öljetek Just meg. throw me over because I'm not going to do God's will. Csak dobjatok be a tengerbe, mert én nem fogom megtenni Isten akaratát. Please, don't even think for one second that Jonah thought that God was going to send a great fish to swallow him. Csak így mondom, hogy egy percig se gondoljátok azt, hogy Jónásnak a fejében megfordult ez a gondolat, hogy Isten majd valami nagy halat küld azért, hogy elnyelje őt. Jonah isn't saying, hey guys, let me off, I'll find another way to get home. Tehát így Jónás nem az volt a gondolata, hogy srácok, engedjetek el, mert majd találok magamnak más utat hazafelé. God will take care of me, dolphins or something, I don't know, but God will take care of it. Isten majd nem tudom, küld nekem delfineket, vagy valamit, minden esetre majd így Just majd let me out right here. Csak engedjetek el innen. He has no idea what's about to happen. Tehát fogalma nem volt arról, hogy mi fog történni. He wanted to die. Meg akart halni. And by the way, this is the first time in the book of Jonah, but it's not the last time that Jonah wants to die. És egyéb iránt ez itt Jónás könyv az első alkalom, amikor meg akar halni, de nem az utolsó alkalom. I mean, it really truly kind of gets very melodramatic. Tehát igazából így tényleg nagyon melodramatikus fajul a Just helyzet. kill me, God, really, Jonah? You've already used that one before. Tehát Just kill me, God. hogy csak öljetek meg, tényleg, hát ezt már így mondtad korábban. You can't use the same one twice, Jonah. Tehát azért No. ugyanazzal az érvel ne gyere már kétszer. Now, in no way am I trying to make light of the fact that Jonah wants to die. Hát semmi esetre sem akarom ezt most úgy, nem tudom, könnyelműen előadni, azt, hogy ő meg akart halni. I mean, that's how desperate Jonah is to not have to do God's will. Ennyire, hogy is mondjam, elszánt volt Jónás abban, hogy ne akarjon engedelmeskedni Isten akaratának. And maybe we're all going to say, well, I've never gone that far. És akkor lehet, hogy mindannyian azt mondjuk, ja, hát azért én ilyen messzire azért nem jutottam ebben. I hope you don't. Hát remélem is, hogy nem. But which one of us hasn't ran from obedience? De melyikünk ne szaladt volna már el az engedelmesség elől?
the voice of God speaking to our hearts, go and apologize. De például, amikor Isten tényleg úgy a mi szívünkhöz szól, és azt mondja, hogy menj oda hozzá, és kérj bocsánatot. Where's Tarshish? I'm És leaving. akkor, hol van Tarsis, mert How már can I megyek get is. away from this? És hogyan menekülhetek ki ebből a I gotta helyzetből. run from, I'd rather run than obey. Tehát, hogy inkább elszaladok, mint hogy engedelmeskedjek. All of us are guilty. És mindannyian bűnösök vagyunk ebben. Jonah is so desperate, he says, just kill me, please. Tehát Just let Jónás me die. annyira elszánt ebben, hogy azt mondja, hogy ó, csak öljetek meg, mert inkább meghalok. I mean, what kind of impression does that leave for the sailors? Ez mondjuk úgy, mégis milyen benyomást kelt ezekben a tengerészekben akkor? This prophet would rather die than obey his God. Hú, hogy ez a proféta, te ez inkább meghal, mint hogy His engedelmeskedjen az God must be a Istenének. horrible God. Hú, te ennek az Istene valami borzalmas Isten lehet. There's a little irony in this. Azért van ebben némi irónia. Jonah would rather die than go bring a message of life to the Ninevites. Tehát ugye Jónás inkább meghalna, mint hogy elvigye az életnek az üzenetét a And yet niniveiekhez. here he is willing to die so that some pagan sailors could live. Tehát itt meg igazából ez nagyon érdekes, hogy ő kész meghalni azért, hogy néhány pogány matróz meg életben maradjon. But God is so much better than this. Tehát Isten viszont annyival sokkal jobb ennél. What would you do in God's situation? Tehát te mit tennél Isten helyében? Disobedient prophet. Itt van ez az engedetlen próféta. Misrepresenting prophet. Tényleg, tehát egy olyan, aki rosszul képvisel téged. You might be saying, just throw him over, guys. Please, just throw him over. Tehát lehet, hogy azt mondanád, ne csak dobjátok be tényleg őt a vízbe. And right when they do, you're going to open up the sea and just swallow him up, you know, and just be done with Jonah completely. És amikor így bedobják, akkor Kill 'em. egyszer csak így a tengernek a mélye, vagy a föld mélye így elnyeli őt, és akkor úgy vagy vele, hogy na végeztél ezzel a But God Jónással. is so merciful. Isten viszont annyira irgalmas. He will not let Jonah run, Ő nem engedi, hogy Jónás elmeneküljön. and he will not let Jonah die. És azt sem fogja megengedni, hogy ő meghalljon. I'm going to run from you, God. Ó, én elszaladok előled, Isten. Okay, good luck with that. Hát sok sikert hozzá. You know, boo, here I am, you És know. akkor puff, itt vagyok. I just kill me then. Akkor inkább ölj meg. No. Nem. Please, God, let me die. Aj, Uram, engedd, hogy meghalljak. No. Nem. Why not? De miért nem? Because you're ridiculous and I am good. Azért, mert te nevetséges vagy, én meg jó vagyok. You're being ridiculous right now, De Jonah. egyébként tiszta nevetséges And vagy. it's one of the funniest scenes in the Bible. Ez egyébként az egyik legviccesebb jelenet a Not Bibliában. funny for Jonah at all. De hát egyáltalán nem vicces Jónásnak magának. But it's a great, I mean, it's like I'm a visual learner and this is so visual. Én viszont így vizuális típus vagyok a tanulásban, és ez nagyon vizuális az egész. Storms and just, I mean, the waves are crashing, everything's falling apart. Tehát ugye az, hogy tombol ez a vihar, és akkor a hatalmas hullámok mindent elborítanak, és minden már recseg, ropog, esik Guys, throw szét. me over. És azt mondja, haj, fiúk, dobjatok ki. No, let's try harder. És akkor you know? nem, csak evezzünk még keményebben. It's not working. De nem működik. Pagan sailors huddle up. És akkor úgy összebújnak ezek a pogány matrózok. I say we throw them over. Figyelj, én azt mondom, hogy dobjuk ki. All in favor, say aye. Igen, én is benne vagyok. Aye, aye, aye. Én is. And then they all look at Jonah. És akkor mindannyian így ránéznek And he Jónásra. knows what's coming. És akkor már tudja, hogy mi jön most. How do they throw him over? Is it like a edge kettő három like Tehát this? nem tudom, hogy dobták ki, hogy van ez az 1, 2, 3. Poof, you know, push Vagy him over. hóruk, vagy utána, vagy ki Like rúgták. pirates, so they make him walk the plank, you know? Like, Like the pirates, you know? Make him walk off to the edge of the... ja, ez a, mint a, vagy a kalózok, Kalózok, igen. akik így végig You know, walk sétáltatják the, yeah, and jump a off, you know? deszkán, és akkor I don't know. But leugrik. Jonah goes kerplunk, Hát nem tudom, az a lényeg, hogy a vízben végzi, and then it's glass. és akkor ez az üveg van ott, It totally stops. Everything. tehát minden megáll, The whole storm stops. és akkor tényleg úgy az egész vihar elül, And there's Jonah, like bobbing right there. és akkor ott van Jónás, ott így felbukkan, Here's the boat. ott van a hajó, Sorry, Jonah. hát bocs Jónás, De most már mit csinálunk? Do we help him now? Can we pull him into the boat now? most segítsünk, vagy most még ki tudjuk őt húzni? He takes their hand. És akkor, Starts raining again. és akkor így kirakja a kezét, megint elkezd esni az eső.
Start to pull him in, the boat starts, okay, sorry, És akkor Jonah. megint elkezdik felhúzni, akkor megint elkezdődik a vihar. Hát akkor bocs, Jónás. It's okay, guys. Hát jó van, fiúk. Do you need anything? Esetleg valamiben segíthetünk, valamire szükséged van? Guys, don't think that they dropped him in and then the theme music to Jaws began, you És know. akkor meggondoljátok egyébként, hogy így you know. kidobták, és akkor ugye a Cápa című filmnek a zenéje így elkezdődött. Don't imagine they dropped him in and a giant whale jumps over and swallows him, you És know. nem úgy képzeljük, hogy így bedobják, és akkor egyszer csak jön egy ilyen hatalmas cet, és így elnyeli őt, vagy beszippantja. Enough time passed for them to offer a sacrifice and make vows. Hiszen elég idő telt el ahhoz, hogy ők közben még áldozatokat mutattak be, meg fogadalmakat tettek. So the point is that there's Jonah, you know, and the boat is going in one direction and Jonah's kind of off and Jonah, how you doing? Tehát, hogy így, a lényeg az ugye, hogy ők ott vannak fönn a hajón, és akkor a hajó megy ebbe az irányba, Jónás így távolodik, akkor oda kiabálnak neki, hogy Jónás, hogy vagy? I'm okay. Jól vagyok, kösz. Thanks for asking. Köszi, hogy megkérdeztétek. Sorry. Hát, bocs. And then eventually he's gone. They don't see him anymore. És a végén már ugye eltűnik a látókörükből, mert nem látják többé. I don't know how long Jonah was in the water. Fogalmam sincs egyébként, hogy mennyi ideig volt Jónás a vízben. Long enough. Hát elég sokáig valószínűleg. And we'll get to the crazy part next week. És akkor az izgalmas rész, But az here's the igazán thing. őrült rész, az majd jövő héten jön, de azért még van itt valami. Notice what it says in verse 16. Nézzük meg, hogy mit mond a 16. The men versben. feared the Lord exceedingly. Azt mondja ugye, hogy az emberek pedig nagy félelemmel félték az Urat. Earlier they were afraid of God, Ugye korábban azt olvastuk róluk, hogy féltek Istentől, but now they were fearing God. most viszont félték And Istent. there's a huge difference. És a kettő között hatalmas különbség van. Fearing God is what happens when you know his heart. Tehát az Isten félelem az akkor történik, amikor az ember ismeri Isten szívét. Being afraid of God is what happens when you do not know his heart. Az, hogy valaki fél Istentől, az pedig akkor történik, hogyha nem ismeri Isten szívét. After seeing the storm stop, Tehát miután már látták, ugye, hogy elült a vihar, they made a sacrifice to God. utána áldozatot mutattak be They Istennek, made vow, God, you're our God now. You're the one. You're the God. és ugye fogadalmat Nobody else. tettek, azt mondták, hogy Isten, tényleg te vagy az Isten, egyedül te vagy az Isten, We senki will más, only serve you. és mi egyedül téged fogunk szolgálni. They saw the mercies of God. Tehát ők meglátták Istennek az irgalmát. Not through Jonah's obedience, but through his És disobedience. nem Jónás engedelmessége által, hanem pontosan az engedetlensége miatt. God didn't kill Jonah. Hát Isten nem ölte meg Jónást, God didn't kill them. és velük sem végzett, God wasn't looking to kill anyone. mert Istennek egyáltalán az a szándék, hogy bárkit is elpusztítson, God wanted to forgive people. hanem Isten meg akar bocsátani az embereknek. And God wanted to reach the sailors. És Isten el akarta érni ezeket a matrózokat. An incorrect view of God leads many to be afraid of him. Ugye az, hogy az embereknek helytelen istenképük van, az arra készteti őket, hogy féljenek tőle. But a correct view of God will lead many to fear him. A helyes istenkép az viszont arra vezet sokakat, hogy féljék őt. That's the beginning of wisdom. És ez pedig a bölcsesség kezdete. It's a wise thing to fear God. We would say respect God, to honor God. Ez egy bölcs dolog Istent félni, amit úgy is szoktunk még megfogalmazni, hogy tisztelni őt. Oh, me and God were friends. Ó, hát Isten, persze, mi hope so. I hope haverok that's vagyunk. true. Hát remélem, hogy ez igaz, és barátok But I also vagytok. hope that we have a deep respect for him. Viszont azt is remélem, hogy ezért tényleg mély tisztelettel vagyunk Isten iránt. The storm was mercy. We've said that. Tehát ugye ezt már említettük, hogy ez a vihar valójában érgalom But volt. not just for Jonah, it was for the sailors too. És nem csak a Jónásnak, hanem a tengerészeknek is. They learned about the goodness of God. Mert ők így tanultak Isten jóságáról. It's a unique thing to consider the many layers of God's mercy. És úgy valahogy nagyon különleges dolog így végig gondolni, hogy Isten irgalmának mennyi rétege van. Charles Spurgeon said this. Charles Spurgeon következőt mondta, Omnipotence has servants everywhere. hogy a mindenhatóságnak szolgái vannak mindenhol. God can use everything. Tehát Isten mindent tud használni. Well, how could he use my disobedience? I have no idea. Hát, és hogyan tudná ő az én engedetlenségemet használni? Nem tudom. I just know that he is so good
that he could even use the disobedience of his prophet to show his mercy. Csak azt tudom, hogy ő annyira jó, hogy még az ő profétájának az engedetlenségét is felhasználja arra, hogy az irgalmát megmutassa. Well, if that's true, hogyha ez igaz, then I'm going to be more disobedient. hát akkor igazából engedetlen leszek még inkább. Because if disobedience produces mercy, mert hát, hogyha az engedetlenség az irgalomhoz vezet, hát this Christian life is getting better. Akkor ez a keresztény élet az egészen jó lesz. So you're telling me to be disobedient, right? Tehát akkor tulajdonképpen most arra buzdítasz, hogy legyek engedetlen? No. Nem. Romans chapter 6. Turn there if you have a Bible. Hogyha nálatok van a Bibliátok, akkor a Római levél 6. fejezetéhez lapozzatok, ha meg nincs, akkor majd nézhetitek onnan a kivetítőről. Paul says this beginning in verse 1. Az első versben ezt mondja Róma 6-ban Pál. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Mit mondjunk tehát? Megmaradjunk a bűnben, hogy a kegyelem annál nagyobb legyen? Certainly not. How shall we who died to sin live any longer in it? Semmiképpen, mert akik meghaltunk a bűnnek, hogyan élhetnénk még abban? Do you not know that as many of us were baptized into Christ, were baptized into his death? Vagy nem tudjátok, hogy mi, akik megkeresztelkedtünk a Krisztus Jézusba, az ő halálába keresztelkedtünk Therefore we were buried with him through baptism into death, just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Eltemettettünk tehát vele együtt a keresztség által a halálba, hogy amiképpen feltámadt Krisztus a halálból az Atya dicsőség által, úgy mi is új életben járjunk. God can use my disobedience, my sin to reveal his mercies. Tehát Isten használhatja az én engedetlenségemet és az én bűnömet azért megmutassa, vagy arra, hogy megmutassa az ő irgalmát. But that should never be a reason to disobey or sin. Viszont ez soha nem lehet egy ok arra, hogy vétkezzünk, vagy engedetlenek legyünk. Should we continue in sin? Certainly not. Tehát akkor folytassuk továbbra is azt, hogy vétkezünk? Persze, hogy nem. If I could leave thinking if God is merciful through my disobedience, then I'm going to be disobedient. If that's the conclusion that I come to, then oh how I've missed who God is. Tehát, hogyha most azzal a következtetéssel vegyünk el, hogy hát, hogyha Isten végül is az ő irgalmát az engedetlenség által mutatja meg, akkor végül is nyugodtan engedetlenkedjek, akkor tulajdonképpen teljes mértékben nem értettük meg, hogy kicsoda Isten. Honestly, őszintén, when I realize that God could even use my disobedience, amikor úgy felismerem azt, hogy Isten még az engedetlenségemet is képes felhasználni, that breaks me, that humbles me. Akkor ez igazából megtör, vagy összetör engem, megaláz engem, meg így megszégyenít. God, that you would have to use my disobedience. Uram, hogy hát neked az engedetlenségemet kelljen használnod. It stirs something in me that says, Lord, I want to obey. I want to walk with you. Akkor ez valahogy úgy felkavar valamit bennem, és az azt mondatja velem, hogy Uram, én engedelmeskedni akarok, és én veled akarok járni. I'm glad, Lord. I'm so thankful that you can use all things. És Uram, én annyira örülök ennek, és annyira hálás vagyok azért, hogy te tényleg mindent képes vagy használni. But Lord, don't let it be that to my shame, that's how you would use my life. De Uram, kérlek, ne engedd, hogy tényleg ez valahogy a szégyenemre váljon az, hogy te hogyan használod az életemet. By all accounts, Jonah is a successful prophet. Hát úgy minden értelembe véve, Jónás igazából egy sikeres próféta. By some accounts. Vagy legalábbis hát bizonyos értelemben véve, bizonyos szempontból. Was his ministry fruitful? Hát az ő szolgálata az gyümölcsöző volt. Wow, yeah. Hát nagyon is. I mean, more people got kind of saved or repented in that one message in one day than maybe ever in the history of the world. Hiszen gyakorlatilag azzal az egy üzenet által, amit ő elmondott, azon az egy napon többen tértek meg a bűneikből, mint lehet, hogy bármikor máskor a világban. And yet, why is it that when I read the book of Jonah, I don't want to be like Jonah? És miért van akkor mégis az, hogy ha megolvasom Jónás könyvét, akkor egyáltalán nem akarok olyan lenni, mint ő? I don't want to become Jonah. Én nem akarok tehát Jónássá válni. Do you see that there really is a disconnect between good works and godliness? Tehát, hogy igazából tényleg van valahol egy ilyen távolság a jó cselekedetek és az Isten félelem vagy a kegyesség között. Jonah did the right things in the end. Hát a végén Jónás a helyes dolgokat tette.
But we look at Jonah and we say, oh, I don't want to be like Jonah. De ránézünk Jónásra, és azt gondoljuk magunkba, hát én nem akarok olyan lenni, mint Jónás. But I am thankful for Jonah. Viszont hálás vagyok érte. I'm thankful for what I can learn. És hálás vagyok azért, amit tanulhatok ebből. And here's what I learned. És a következőt tanulom én ebből. Not that I'm a sinner. I got that one. De nem csak az, hogy én bűnös I need vagyok, to keep mert learning that, though. mondjuk tényleg úgy felfogtam, de azért ezt jó, hogyha újra és újra megtanulom. But what I'm learning, and I'm so thankful for Jonah, is that God is more merciful than I ever imagined. Nem, igazából, amit úgy megtanulok, és tényleg ezért is vagyok hálás Jónásért, az az, hogy Isten sokkal irgalmasabb, mint ahogy ezt valaha is képzeltem. He never gives up. Hát soha nem adja föl. Wait. He never gives up on the Ninevites? Mert ő soha nem adta föl a niniveiekkel kapcsolatban sem, On the sailors? meg a tengerészeket sem, Or on Jonah? vagy Jónással What kapcsolatban I sem. leave with from the story of Jonah is God is greater than I even imagined. Igazából az a tanulság, amit én levonok a Jónás történetéből, az az, hogy Isten sokkal nagyobb, mint ahogy én azt gondoltam. We're going to close in some worship. Megint dicsőítéssel fogjuk befejezni. It's just good to respond to God. Mert tényleg úgy jó Istenre reagálni. He's so good. He's so merciful. Mert ő annyira jó és annyira irgalmas. And maybe you've been, maybe it's through shame and disobedience that God has still been merciful, but it doesn't have to be that way. És lehet, hogy tényleg az valahogy ugye a szégyenem, meg az engedetlenségeden keresztül mutatta meg Isten mostában azt, hogy mennyire irgalmas, de ennek nem kell így lennie. So maybe as we worship the Lord, it's an opportunity, it's a time for you, between you and God, to just get things right. Úgyhogy most, amikor dicsőíteni fogunk, akkor ez egy lehetőséget ad majd neked, és tényleg csak te meg Isten közötted fog ez lezajlani, hogy úgy rendezd vele az életedet. Let's not let our disobedience be the only way God reveals His mercy. Tehát ne engedjük, hogy az engedetlenség legyen az egyetlen útja, módja annak, hogy Isten megmutathassa az ő irgalmát. How could He reveal His mercy through our obedience? Hanem, hogy tudja tényleg az ő irgalmát megmutatni a mi engedelmességünkön keresztül. So let's pray and let's worship God. Tehát imádkozzunk és imádjuk utána. Lord, thank you so much for your mercy. Uram, annyira köszönöm neked a te irgalmadat. I'd love to be angry at Jonah. És én szeretnék így haragudni Jónásra. The truth is that I am Jonah. De az az igazság, hogy én vagyok Jónás. I'm no better. Én sem vagyok különb. Probably worse. Sőt, még valószínűleg rosszabb is vagyok nála. And we can so grasp and hold on to our own identity or self-worth or self-righteousness. És Uram, valahogy így annyira tudunk úgy ragaszkodni a saját értékességünkhöz, meg az identitásunkhoz, meg az önigazultságunkhoz. And when I see it for what it is, Lord, it's gross. És amikor meglátom, hogy ez milyen is valójában, akkor undorítónak látom. And yet, Lord, you're still merciful. És Uram, te mégis irgalmas vagy. So, Father, I pray for those that have maybe been disobedient. I pray, God, that you would reveal a special and a new kind of mercy. És Atyám, imádkozom azokért, akik talán engedetlenek voltak, hogy egy ilyen újfajta és tényleg különleges irgalmat tapasztalnak meg tőled. Lord, all of us, we honestly, we bask in the glory of your mercies. És Uram, tényleg úgy mindannyian a te irgalmadnak a dicsőségében fürdőzünk. They're so much better than we ever thought. És Uram, ez annyival sokkal jobb, mint ahogy ezt valaha is gondoltuk volna, úgyhogy Uram, köszönjük ezt neked. As we worship you, Lord, we want to declare how amazing you are. És Uram, most amikor dicsérünk téged, akkor egyszerűen csak ki akarjuk jelenteni, hogy mennyire fantasztikus vagy te, Uram, és tényleg dicsérünk téged. Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen. Semmi sem volt nekem, amíg nem jöttél, Istenem.